Nyerő vagyok. Szép az önbizalom. István, van magadról, hogy mégis hogy kezdted a pályafutásodról egy pár szót, hogy... Ja, magamról. Nyerő vagyok. Egyértelmű. Most már ugye mondhatjuk azt, hogy veterán vagy inkább, mint profi sportoló. Ja, de ez nem csorbít azon. Gyorsan, mert nem csorbít azon. Jönnek és akkor... Jó, a másik versenyző egy pár szót. Egy pár szót. Ennyi volt. Sanyi. Ő a Sanyi, ő a Vesztes. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a párbaj másodperceken belül elkezdődik. A két versenyző ereje pattanásáig feszült. Hova tegyem a kezem, az előbb azt mondta, hogy csimpaszkodok az asztalba. Nézzék meg, kérem. Mondtam, a két kézzel. Senkit ne tévesszem meg a testfelépítése Istvánnak. Kétszer ekkor embereket fejelt meg, mint a Sándor, aki most vele szembe ül. Na, mehet már! Én vagyok a bíró, uraim, én csak filmezek. Akkor mondjad Bélán, hogy most. Lehet két kézzel mondom, nyugodtan, na. Nézzük a lábmunkát Istvánnak? Nézzük a lábmunkát. A másikkal meg húzzad. Nagyon-nagyon ügyes a lábmunkával is kicsit. Mondtam, lehet két kézzel. Nézzük a fejet, nézzük a fejeket. Nem tudom mire vélni. De most nagyon úgy néz ki, hogy döntetlen eddig az állás. Döntetlen. Hát szép vetélkedő volt.